Sziasztok! Ha Salzburgba jártok, mindenképp látogassátok meg ezt a csodás kertet, ez a Mirabell Garden. Gyönyörű virágok vannak tavasztól őszig, érdemes mindig megcsodálni ezeket a gyönyörű virágokat. Gyertek és nézzünk szét! A kertbe a belépés ingyenes, és gyalogosan is könnyen megközelíthető. A vasútállomásról egy 10 perc séta, vagy busz is megy oda, szinte a központban van. Nagyon könnyen megközelíthető. As I reach out